Ebben a videóban a 4 leggyakrabban előforduló hőszigetelő rendszert fogjuk bemutatni. Ez pedig a fehér polisztirol, a grafitos polisztirol, az ásványgyapot és a PIR. Tulajdonképpen felépítésüket tekintve mindegyik ugyanazon elv szerint kerül megépítésre. Van egy hőszigetelő lemezünk, arra egy ragasztótapasz kerül rá, beágyazunk egy üvegszövethálót, azt elgletteljük a felületen, ezek után egy alapozó és egy színvakolat záróréteg kerül a felületre. A különbség a homlokzati lemezeknek a tulajdonságaiban van. A grafitos polisztirol, habár már csak nevében grafitos, mert nem grafitőrleményt tartalmaz, hanem egy speciális adalékanyagot, melynek következtében 23-25%-kal jobban szigetel, mint egy fehér polisztirol, már csak a nevében grafit. Az ásványgyapot hőszigetelő rendszer, ahogy a nevében is benne van, ásványgyapot hőszigetelő lemez tartalmaz. Fő jellemzője az, hogy kiváló a lég- és pára áteresztő képessége, illetve még egy nagyon fontos tulajdonsága, hogy nem éghető. A szerkezetéből adódóan minimálisan a hangot is szigeteli, ez nem azt jelenti, hogy ez egy hangszigetelő lemez, elsősorban hőszigetelő, viszont egy minimális hangszigetelő tulajdonsága van. Végül a speciálisabb hőszigetelő igények kielégítésére a PIR hőszigetelő rendszerünk, amelynek a hőszigetelő táblája egy habosított poliuretán lemez. Ahogy a polisztirol és a grafitos polisztirol között van hőszigetelő képességben eltérés, ugyanez jellemző a PIR hőszigetelő rendszerre is az összes többivel szemben, ugyanis ez a speciális hőszigetelő lemez, ez 35%-kal jobban szigetel, mint egy fehér polisztirol, közel 30%-kal jobban, mint egy grafit, és körülbelül 25%-kal jobban, mint egy ásványgyapot hőszigetelés. Ezeket a hőszigetelő rendszereket szinte bármilyen épületre felhasználhatjuk, akár családi ház, társasház, panelépület, vagy akár vályogra is. Nagyon fontos tudnunk, hogy például a vályog az egy olyan épületszerkezet, amely gyakran alulról nedvességet kap folyamatosan, ezért fontos, hogyha ilyen épületeket hőszigetelünk, olyan hőszigetelést kell választanunk, amelynek kiváló a lég- és páráteresztő képessége, erre például kiválóan alkalmas az ásványgyapot hőszigetelés. Hogyha nincsen helyünk, mert vagy a beépítési szabályok kötnek bennünket, vagy túl közel vannak egymáshoz az épületek, viszont szeretnénk elérni egy meghatározott, vagy általunk elérni kívánt hőszigetelő képességet, akkor ebben az esetben a PIR hőszigetelés lesz az, ami nekünk a legalkalmasabb, hiszen 6-8 cm PIR hőszigeteléssel 10-12-14 cm-es polisztirolos hőszigetelő képességet tudunk elérni. Hogy demonstráljuk is, hogy melyik lemez hogyan hőszigetel, íme egy kis bemutató. Ezek a hőszigetelő lemezek majdnem egyforma vastagságúak, ez egy 5 cm-es PIR lemez. Ennek a PIR lemeznek a hőszigetelő képessége megegyezik ezzel a vastagságú fehér polisztirollal, körülbelül ezzel a vastagságú grafittal, bár itt egy picit elrébb hoznám, tehát így egyezik meg, és egy az egyben megegyezik ezzel a vastagságú ásványgyapot hőszigeteléssel. Tehát ha kiemelten magas hőszigetelő képességet szeretnénk, viszont nem teszi lehetővé vagy a hely, vagy pedig az adottság, hogy korlátlan vastagságot építsünk be, mindenféleképpen a PIR a legjobb választás. A vidéki otthonfelújítási támogatás kapcsán a leggyakrabban előforduló hőszigetelő rendszerek, ez a 3 lesz, a fehér és grafitos polisztirolos, illetve az ásványgyapot hőszigetelő rendszer. Nálunk a fehér és grafitos hőszigetelő rendszert egyaránt Mapeterm PS Systemként lehet megtalálni, akár a kulcstermékek adatbázisában, akár pedig a saját honlapunkon. Az ásványgyapot hőszigetelő rendszer pedig a Mapeterm MV System. Ha a legjobb árérték arányú hőszigetelést szeretnénk a házunkra, akkor mindenképpen a fehér polisztirolos hőszigetelés a mi javaslatunk. Hogyha szeretnénk magasabb hőszigetelési értéket elérni, változatlan vastagság mellett, akkor válasszuk a grafitos hőszigetelő rendszert. Hogyha pedig vályogházat szeretnénk hőszigetelni, ott kiemelten fontos a lég- és páráteresztő képesség,
akkor pedig a Mapeterm MV System a mi rendszerünk, az ásványgyapot alapú hőszigetelő rendszer. Az ásványgyapot hőszigetelő rendszerrel kapcsolatban szeretnék egy tévhitet eloszlatni. Nagyon sok olyan megkeresést kapunk, ahol azért szeretnének ásványgyapot hőszigetelő rendszert felrakni egy falazatra, hogy szellőzzön. Ez egy nagyon jó elképzelés, azonban szeretném, hogyha tisztában lenne mindenki azzal, hogy ez csak akkor fog létrejönni, hogyha a belső oldali falunkon is olyan anyagokat használunk, amelyek lég- és páraáteresztőek. Nagyon sokszor találkozunk olyan építményekkel, ahol a belső oldali falon hagyományos cementvakolat van, a glett diszperziós kötőanyagú, és a legvégén belül van egy sima normál diszperziós falfesték, és a tulajdonos viszont szeretne egy olyan hőszigetelő rendszert felrakni kívülre, amely biztosítja a falazatnak a lélegzését, illetve a páraszabad áramlását. Azonban ebben az esetben, ha már egy kész belső rendszerünk van, ahol nem figyeltünk oda a lég- és páraáteresztésre, ebben az esetben kívülre egy lég- és páraáteresztő hőszigetelő rendszert felrakni semmi értelme, mert nem fogja tudni kifejteni azt a pozitív hatását, ami a lényege ennek a hőszigetelő rendszernek.